Jó estét kívánok mindenkinek, sziasztok! Szia Kigyi, szia Levi, szia Zelstorer. Sziasztok, sziasztok! Levi, ne haragudj, tudom, mondtad, hogy War Thunder-től kiakadsz délelőtt, az volt, bocsánat, érte, ne haragudj, csak kíváncsi voltam a játékra. Na, figyeljetek, itt vagyunk újra a Starfieldben, viszont most megpróbálok egy kicsit lassítani, és a készleteket feltölteni. Szia Misu! Szóval az az elsőleges cél. Szia Rudi újra. Hello, hello. Szerintem nem ide akartam jönni. Figyeljetek már, véletlenül aki játszott ezt a játékot, nem tudtok egy olyan bolygót, ahol nyugodtan lehet randanírozni? Tudod, olyan odamész, szétrugsz egy-két bányakolóniát, akik nem tudom, akikre haragudnik a... Nem, necek kiadt 10 érted? Na várjál, szia Elsenyi. Várjál Levi, ezt nem fogom tudni megfejteni. Na, szóval valamilyen kolóniát kellene keresni, amit úgy egy picit szét lehet csapkodni. Úgyhogy lehet, hogy szétnézünk egy kicsit a zűrben. Hát én hova kerültem? Uraim, ez nem az űrkikötő. Nem tudok felmenni. Nem tudok felmenni. Majd te is megépíted a Millennium Falcont? Miért valaki megépítette a Millennium Falcont? Mert azt tudom, hogy itt lehet építkezni, de... Szia Sanyi! Nem mondod, szia Rúr, hello, hello. Star Destroyer-t is építettek már? Szépetegek. Nem néztem csak 5 perc, vagy 10 percet. Várjátok, innen valahogy nekem ki kéne keveredni. Utazzunk oda. Van, itt van a hajóm. Várjatok, ott van valami kakadú. Hol vagy te kakadú? Várj már, erre kakadúra nem lehet... Anyukád, hol vagy te? Hallod? Ez mi ez a kakadú? Az a baj, ez a környezet nem biztos, hogy jó nekem.
Ez mi? Már ő mire vadászik? Na ez a hely szerintem annyira nekem nem lesz jó. Szerintem. Az ott egy dino. Legalább a puskát tudom használni. Még gyűlik az XP. De az a csaj nagyon belelendült, nagyon menjünk innen, mert még a helyi környezetvédők szétrúgják a seggem azért, mert itt vadászok. Szegény, nem tudom, virágfejű pókokra, meg dinoszaurusz denevérekre, vagy mik ezek? Nem, valamilyen kolóniát kéne keresni, főleg valami kalóz kolóniát, ahol egy picit be lehet szerezni egy-két dolgot. Mert itt a bolti árak azok annyira nem tetszenek nekem, meg ugye kicsit korlátozottak a lehetőségek. Tudtok valamilyen jó kis kolóniát, amit úgy lehet fosztogatni? Vagy nincs ötletetek? Ha már mi így ezt a szöcskejelmezt megszereztem. Meg van egy ilyen faszántos kis hajónk. Nézzük, arra mi lehet. Adtam volna egy olyat, na, adtam volna, olyan lett volna a repülés is, mint az új Open World Star Wars-ba. Szia Zozó! Sebesség. Nem tud valami gyorsan repülni. Töltőképernyő, mikor felszállsz. Ja, igen, mert így oldották meg. Várjatok, ez a szórrendszer, ez a naprendszer. Nézzük meg a holdat, mit szóltok hozzá? Nézzük meg a holdat.
Hogy ott mit találunk. Magán a holdon nincsen semmi. Just give the word and we'll get underway. Hát maradjuk annyiba, hogy... Hát a csókának nem volt jó napja. Mi történhetett itt? De hát most olyan vagyok, mint egy űrfosztogató. Várjad, ott megy a hercehurca. Van egy kis kredit. Szemét az van. Ezek kik? Mert nem kérdeztek, ezek rögtön. Well, I suppose they're not going to need it anymore. Majd kidobálom, hogyha van olyan, ami nem kell. Álljál már meg! Ezek miért támadnak az emberre? Szia Dávid, hello. Itt van köztetek, aki írt Facebookon? Pecskendő nem kell. Itt van köztetek, aki írt Facebookon?
igen. Figyeljetek már, mi történhetett el ezen a holdbázison, hogy az embernek így nekiesnek? Nézzünk szépen. Ah, szóval Csajci. Erre van valami? Nincs. Nincs. Erre már jártam. Ennyi? Az? Itt van egy weboldal az összes gyári... Hát figyeljetek, nekem eddig ez a sörétes jött be. Tehát amúgy ide kellett volna menni? Na, azok jók. De figyeljetek már, ide amúgy lenne küldetés, vagy... Szerintem már iszonyatosan túlsúlyos vagyok. Mert már minden egyes mozgás oxigént veszel. Nem sokára ideje lesz szelektálni. Lehet, hogy eljöttem ide, és ide lenne valami feladat. Basszus kulcs, azért nem jó. Aj, fene. Nem akartam bele. Csaj, gyere onnan. Komolyan, mint valami űrguberáló.
Gyere be! Ezt, nézzük meg, hogy mi az, amire nincsen szükség. Bejössz? Gyere már! Kivel baszakszol? Kivel kötekszel? Jó, most már iszonyatosan túlsúlyos vagyok. Ami nem jó. Nézzük. Az, amire nincsen szükség, mert nagy a súlya. Erre nincs. Erre sincs. Sincs. Jetpack. Erre sincs. Sisak. Hát. Igazából nem ezért jöttünk. Fegyverek. Hoho! Ez itt érdekes. Érdekes. Ez nem kell, nem kell. Te maradsz. Maradsz. Torkolatfék. Ez nem kell, ez maradhat. Mentőbalta. Szervágó. Ez érdekes, ez a fegyver. 50-es kaliber. Egyet tartsuk meg, kraken nem kell. Ez sem kell, mert van ettől jobb. Jó, 122 kiló. Kellenek. A lőszer, hagyd legyen. Első segély, jó. 114 kilóban vagyunk. Hát itt ilyen kipakoló vásár, vagy kirakodó vásár volt. Kreditek. Mindig jól jön. Ja. De mégis mi történhetett ezen a holdbenzison? Olyan érzésem van, hogy feleslegesen vagyok itt. Sőt, igazából majd később kell visszajönni. Vagy tévedek? Ez zsákutca. Túl nagy a csend. Ez valami akna. Szedve. Gyertek, legalább puska skill. Várj, ott volt benne. Digipack-ja.
Ez az űrhajót nem lopjuk el, mert ezt darabokra szedték. Másik. De... Megpróbálok visszatalálni az űrhajóhoz. Nekem itt most ezzel kapcsolatban van egy kis rossz érzésem. Rövid földi puska. Komoly. Mégpedig az, hogy nekem nagyon nem kellene itt lenni. Azt hittem, hogy ez egy működő holdbázis lesz, tök jó, eljövök a holdra. Béke honol a földön ilyenkor, de hát úgy látszik, hogy itt is azt az időt éljük, amikor utáljuk egymás képét valamiért, aztán... Itt nagyon-nagyon... Várjatok. Nem ez kell. Nézzük meg ezt. Az. De olyan működik. Jaj. Na jó, ezt nem tudom kinyitni. Nem tudom kinyitni. Várjátok, valahogy megpróbálok visszakerülni oda, ahonnan jöttem, de... Van egy olyan érzésem, hogy én piszkosul eltévedtem. Itt voltunk. Ott felfele. Mentünk. Kihagytam volna egy ládát? De ez nem az a hely. Nem, erre már voltunk. Nem tudok kitalálni.
Nem ez volt. Eltévedtem! Mi történik? Igen, rossz a tájékozódó képességem. Ezt nagyon-nagyon jól látjátok. Don't leave any of that behind. Valaki meg tudja mondani, hogy tudok könnyen a űrhajómhoz menni? Már szerintem én itt úgy tévedtem el, ahogy vagyok. Az a mosdó itt még nem jártam. Szia Fidi! Hello, hello! Az a baj, hogy ha térképre megyek, akkor itt van a hold. Hát így el tudok jutni, de így akkor a holdra megyek. Aki kint vagyok a hold. Hát... Oké. Azt aztán csókolom, hol lenni a... űrmadárka, tudod? Szia Korhan. Korhan, te már jártál a holdon? Mert én véletlenül eltévedtem ide. Bementem egy holdbázisra. Feladtad a játékot? De miért? Valahogy nem egyértelműek a dolgok. Nem mondod. Open world alapú akar lenni, szóval ezért van az, hogy egy kicsit ilyen kaotikusnak tűnik. El lehet indulni ezzel különböző vonalon is. Lehet szöszölősen, lehet végigrohanósan, lehet ilyen elcseszett módon, mint ahogy Damaszkin csinálja. Látjátok, ezt már nem lehet elvinni, mert ez már lopás lenne. Az megvan. Most már látom, hogy néz neki, hogyha lopás lenne. Á, ott a hajó, ott a hajó. Nem, már látom. Na, nézzük meg, hogy néz ki a föld. Na, mert úgy voltam vele, hogy a küldetéseket most nem akarom csinálni. De mivel nyitott a világ, ezért nézzünk szét. Hát, ha nagy szarba nem keveredek. Vagy kapok menet közben egy küldetést. Hát aztán bejutottam egy... itt a hold mellett volt valami bázis. Hát ott ki volt halva az elején minden, aztán utána ilyen lövöldözés. Azt valami űrkalózok foglalták el azt a részt. De egy a lényeg, hogy a szólrendszer az a naprendszert jelenti, mint ahogy sikerült megfejteni. Hatalmas nagy intelligenciámmal. Na, pillanat csak.
Olyan volt, mint hogyha valaki írt volna a telefonon. De úgy látszik mégis. Ott képzelődtem. Látszik, csak képzelődtem. Hogy valaki írt Messengeren. Na, elhagytuk a holdat. Szóval ez volt ez az űrbázis. Ez ittni. Amit ott néztem. De várjatok, ez a holdnak a sötét oldala. De ugye itt vagyunk. Várjatok. Ez a Jupiter. Ez a Föld. Na ne! Ki van halva a Föld? Az ott lenne a Föld, hát az nem ilyen kék színű? Azt hány év ezelőtt tart nekem odaérni? Eddigre már kipusztult. Így kb. 8 óráig. Nincs valami gyorsabb megoldás. Ja, most, vagy itt a Föld nem játszik? Irány a Föld. Ja, de játszik a Föld. Oh! Bakker! Mi ez az űrszemét? Mi ez a roncstelep? Na bassza, kulcs. Típus szikla. Homokos sivatag, szia Perec. De várjatok, hát itt a kérreglemezek elmozdultak. Oda lett a Föld. Hirtelen rosszul lettem amúgy. Szélsőséges napsugárzás.
Hát maradjunk annyiba, hogy ez így... Ez így... baszott szomorú. Ez a föld. Ez. Durca, hát egy kicsit rosszabb. Hoppá. Hólom. Ez mi? Ez az előös. Ez mi? Ültes pár millió év múlva újra zöld lesz minden. Ez itt mi? Van egy történet, hogy mi történt a földdel a játék közben, szóba kerül majd. Aha. Ez kell majd az építéshez. Oké. Akkor ilyet nem teszünk le. Hát maradjunk annyiba, hogy ez nagyon durca. Fogalmazzunk így. Hali, jó ez a videójáték? Igen. Maxos. Egyszerű? Nem. Összetett? Igen. Ha szereted, tetszeni fog. Ha nem szereted, nem fog tetszeni. Az a helyzet. Hát figyeljetek, itt... Hát maradjunk annyiba, ezt jó gajra vágták. Ezt jó gajra vágták. Vagy vágtuk. Nem tetszik, akkor visszatérsz a No Man's Sky-ra. Érdemes megvenni, ha van rávalód mindenképpen, ha nincs, akkor nem. Körülbelül igen. Meg nem. Mert ha nincsen rávaló pénzed, de ki akarod próbálni, ott az Xbox Game Pass és 3000 forintért megteheted. És még mindig olcsóbb, mint hogyha megveszed a teljes játékot. Úgyhogy Rudi, van rá megoldás, ha nincs pénzed. Na jó, hát ez nem tetszett. Fidi! Hát figyeljetek, ezt itt nagyon elcseszerintették az emberkék. Hát figyeljetek, rombolni nem lehet, az tény és való. Na, hát láttuk a földet, maradjunk annyiba, hogy nagyon-nagyon ganyé. Ez itt a Mars. Ez itt nem tudom, pigany, valamit jelent, Vénusz. Ez a Jupiter. Na nézzük, Marson a Cidónia van. Itt már jártunk a Marson, nem? Vagy jártunk, az biztos. Mit akarsz te még itt rombolni? Nincs eléggé lelakva? Hát... nem tudom, hát most... Hát most... Na, most... Olyan vagy. De rendet akartam tenni.
De rendet akartam tenni. Na. Küldetés. Oké. Ezt célozzuk be. Akkor menjünk el oda. De vegyük fel velük a kapcsolatot. Itt vagyunk valamilyen bolygón. Jó, szkenneljük le. És akkor nekünk itt kell landolni. Nézzük meg. Tatooine! Várjatok, figyeljetek, ez nem egy űr szórakozó hely, a Paradise. I wonder how many life forms are roaming this planet. Time to find out. De nem élnél meg egy hasonló... Nem élnél egy hasonló játék a Star Wars világban? Elvileg van. Elvileg van, nem? Majd lesz. Welcome to Paradiso. Szóval Signum főnök. Do you have a security concern, or is there something else I can help you with? Vészhívás miatt, amit küldött. Ah, yes, of course. I'm glad you came. As you can imagine, we're in a bit of a predicament. Under normal circumstances, we would not enlist outside help in this manner. But this is a matter we can't afford to worry our guests about. As such, we need to handle this discreetly. Failure on your part to do so could have severe consequences. Diszkréten kell kezelni a helyzetet, az második nevem a diszkréció. Not to discuss this with anyone else unless explicitly directed to do so. Igen, egyetértek, csak siess mondd el, hogy mit akarsz. Great. Nézzük meg. Not too long ago, a strange and enormous ship appeared in Parima space. Hajó jelent meg a poroműve űrben. Kering. So far, it doesn't seem to be hostile, but any attempts to communicate with it have been in vain, so we're unsure of the ship's intentions. Kényes helyzetnek tűnik. Folytassa. It is. Whatever's going on, we need to approach this with care. First, see if you have more luck communicating with them. If not, you may have to try boarding. Whatever you do, it's important to remember to seek diplomacy with who or whatever's on board. As soon as you have any more information, report to Oliver Campbell. He's the CEO of Paradiso. All formal decisions will need to go through him, and he'll have your pay. Good luck. Ajaj. Figyeljetek, amilyen az én nem erre kell menni. Erre kell menni. Figyeljetek, amilyen az én diszkrécióm, valószínűleg az lesz, hogy 2 másodperc múlva űrcsatába keveredek. amennyire ismerem a diszkréciómat. Meg amennyire tudok osonni és lopakodni.
This ship is starting to feel like home. Figyeljetek, egy valami biztos, a shieldet feltornázzuk. A shieldet mindenféleképpen feltornázzuk. Várjatok. Sebességet leállítjuk. Shieldet maximumra. Lézert maximumra. A rakétákat is. Ez nem volt valami kedlemes. Hát itt a készüljön hiperugrás. Na, itt kellett volna nyomni egy F5-öt. Tudom, Corrán, te megmondtad, hogy nyomjak F5-öt, de... De megnyomtam, még időben vagyunk. Tanulok. Ugyan lassan, de tanulok. Remain calm. There's no reason to suspect whatever you're human. Ember, várjál. Várj, te mi vagy? Oh, we're human. From the planet Earth in the Sol system. Emberek, nem tudod, hogy van más lehetőség? Pardon my ignorance. We just didn't expect to find people out here. We didn't think anyone else left Earth before us. Imagine being cut off from humankind for that long. How terribly frightening that would be. Perhaps we should greet our guests. Of course. Manners. I'm Captain Diana Brackenridge. This is Security Officer Bomani Reader. And this is Dr. Mabuti da Costa, one of our elders. A pleasure to meet you. Mi ez a hajó? We've Tudjuk come meg. aboard the Earth colony ship Constant. Generations ago, we set forth from the planet Earth with the mission of colonizing a new habitable world in the spirit of our ancestors nearly a millennium ago. Ah. I see. As you may have presumed, we're in a bit of a bind. Our ship has finally completed its near 200-year journey from Earth, only to find our new home seemingly colonized by, well,
We don't know. Communications haven't been successful, so your arrival is fortuitous. Perhaps you'd be willing to act as a middle person between ourselves and the others. Magyarul ők is ezt a bolygót nézték ki, és a Földre jöttek. 200 év? Hogyan élt? Well, the short answer is, we didn't. It's a generation ship, which is to say that most of us lived long, happy lives on board and passed our mission down to our children. It was never intended that the original crew would make it to our destination. The goal was always the preservation of the human race above all else. Ez a beltenyészet. That was perhaps a bit presumptuous. Your question confirms one of our recent theories. It would seem that some form of faster-than-light travel or space-bending technology was invented during our long journey. That would explain why we would find people this far out into space. I guess technology leapfrogged us at some point. Interesting. I can only imagine that our predecessors didn't believe the technology would ever work, and so they made the decision to leave when they did. Tudjátok, azok a mások emberek, és ők előbb voltak itt. I know. But please hear me out. You came to us, and Rossz so gombra far we nyomtam, nem don't akartam have any mondani, other options. nem ezt Perhaps akartam if you mondani knew a nekik. little more about us, it would change your mind. Now then, please follow me. There's much to discuss first. We'll speak more on the matter once we reach the bridge. Dr. DaCosta, you may return to your quarters if you wish. Thank you, Captain. I will follow you to the bridge, ma'am, for security purposes. I do not believe Ugye we nem need to fear kannibálok. the guest, but I'll allow it to De én nem akarok húsleves lenni. Welcome to the Earth colony ship Constant. In the early 2100s, my ancestor, Rupert Brackenridge, researched a number of scientific scenarios: climate change, asteroid impact, nuclear war, global pandemic, and more. Each scenario showed the likelihood of an extinction-level event to be within 50 years. He fully believed Earth was destined to be rendered uninhabitable. We've always assumed that's what happened. We gathered the best and brightest he could find, built the Constant, and set a course for this planet here. We were told that it was the largest, most advanced ship ever constructed on Earth at the time. If you can believe, entire generations have been born, lived, and died on this ship. It really goes to show that there are no limits to human ingenuity and perseverance. The Constant is a peaceful ship. Don't change that. Now that we know what's out there, things are going to be more interesting from here on out. So, here we are. Let's talk. No matter the outcome, I won't let my crew down. I think I'm coming up on 6 years now. I was only a teenager when my father died, passing command of the ship to me, as is tradition. Szóval öröklik a Because pozíciókat. of that, I've had to sort of learn as I go along, instead of taking Szia, years of Zsolt. study Hello, and hello. apprenticeship under the prior captain. I think some people on the ship resent me for not having the level of experience as my predecessors. But at the same time, without my command, we likely wouldn't have made it here so quickly. A bit frazzled, as you can imagine. People are anxious about discovering that we're not alone, and also worried about what will come to pass. While we hope we can work out a deal with the people on the surface, De, köszönöm szépen, ott voltam. Még tegnap. there's no telling what will come of that. I do know that we can't afford to stay here in orbit forever. The ship was built to sustain us for many years with backup provisions just in case, but even that will come to an end eventually. Well, as I mentioned, we've been unsuccessful in communications with anyone up until you arrived, though not for lack of trying. But since you're asking, maybe you'd be willing to be a sort of diplomat between us and them as we attempt to resolve our situation. Does that sound agreeable to you? Yes, just like you told me. I even tried the sandwich approach by starting off with a compliment and ending with something. We suspect that our equipment is woefully obsolete compared to whatever you all have now.
In all Szia, honesty, Koran. we Hello, never hello. expected Üdvözlöm to Évit is. communicate with anyone, so our comms aren't particularly robust. That limits our options. We even attempted communicating with lights and sounds, something we saw in an old movie, but I don't believe they picked up on it. If anything, it may have inadvertently alarmed them. Ah, so they have a name. Paradiso. And it sounds promising that they sent you here to speak with us. You see, we intended to settle here, but we assumed that they intend to defend their claim given their presence here. We'd like you to go speak to them on our behalf and help us negotiate a solution, preferably one that favors us. Excellent. Make no mistake, this is our planet, and we intend for them to see this our way. So, speak with their leadership and see if you can negotiate a solution on our behalf. Preferably, get them to see things our way. Report back to me and let me know what they say, and we'll go from there. We thought about it, but it simply won't do. I need to think about the distant future of our people. Ajaj. Sure, our Ez first kolónia, settlement may ez be háború small, lesz. but our predecessors dreamt of our new civilizations spreading across the globe. That will be difficult if someone else plans to do the same. While we're not completely close to the idea of sharing, it's much easier if we have complete domain over this world. Now, it makes little sense to give up before you try. Thank you. Hallod, még kioktat a kis csaj, hallod? Egy bolygón, egy hajón él. Az apjától örökölt a kapitányi szintet. Lóvilágot, vagy na, lóvilágot? Lófasz nem tud a világról. Hello, eltévedtem. Hallod, semmit nem tud, azt még ő mondja nekem, hogy na, ne adjuk fel az elején. Ha mindjárt előveszem a sörétest, azt kap egyet. You, Captain. Megoldjuk a problémát, lőjük szét a hajójukat. Na? Az megoldaná a gondot, nem? Visszamegyünk a Paradise-ra, vagy micsoda. Ó, amúgy már kezdem megszokni, hogy tudok az adott helyre lemenni. Én azt hittem, hogy csak elég rávinni a kurzort, de nem. Ez felesleges, kevés. Paradiso is absolutely beautiful. Can you possibly imagine a more tranquil place for a resort? Hello there. Not to be a downer, but this place is almost too perfect, right? Oh, this looks like a lovely Csúnyán néznek rám. Might also be the perfect time to stop for some food or a tranquility. Where should we begin? Olyan csúnyán néznek rám. Nem értem, hogy miért. Ajaj.
Excuse me, you can't just waltz in there. Do you have an appointment? I really don't, and I can't have you barging in on the executives while they're working. So if you need something, you can talk to me. That's the best I can do, I'm afraid. Oh, you're the one they're waiting for then. Igen. De kis kötekedő vagy. What I could tell you would get me in a lot of trouble. Most of them are typical C-level execs. I doubt you even need to use your imagination for that. The ones that show up to work day to day, at least. I swear, I've never even met some of them. Mit jelent az, hogy C-típusú vezető? Beach homes all the time. Anyway, be smart around Oliver. He's got a way of getting what he wants without you realizing it. And that's all I'll say. Sure. Have fun in the Shark Tank. Az űrben. Szia, Paterkő. One of these days, I'd love to. I just feel that we should be focusing on the natural beauty of this planet, not our. Na, szevasz, Oliver. Igen? Sokkal érdekesebb? Menj le tőlem a vigyort a képedről. Mit vigy? Amúgy idegesítő a csávó, mit vigyorog az arcodba? Not quite. We just don't answer to the Freestar Collective or the United Colonies. Makes things easier. We don't pay any taxes, we don't need to follow their laws. All the benefits, none of the drawbacks. And no one minds because half the politicians and other big shots love vacationing here. Works for everyone. We, the Paradiso Group, bought the rights to this planet years ago with the intent of turning it into the biggest and best resort in the universe. To that end, I'd say we've succeeded. Jó, önelégült a csávó. The leisure enterprises may operate on the planet without renting land from us. But as you can see, none can afford such a deal. No, of course not. There's several more. We're just the ones who show up day to day. The others spend their time lazing on the beach or gallivanting off-world. Doesn't bother me though. Less cooks in the kitchen means I get to make all the big decisions around here. Seems to be working out for us just fine. Szóval kalózok. And you must be the diplomat Giro told me about. Welcome, welcome. Normally I'd offer you an all-inclusive stay at our resort before we spoke. Given the circumstances, I'm going to cut to the chase. We've got our friends, the aliens, up there, causing all sorts of problems for our resort. You like that? The marketing team came up with it. The thought is, if we can't get rid of them, it might actually attract more tourism. Come see the aliens! We're being direct then. Good on you. So, what do you know about this dodgy ship I'm hearing all about? Ez egy generátor. Na, itt vajon még lehet a jó válasz? Nyomjunk egy F5-öt. Vagy ilyenkor nem lehet nyomni F5-öt? Mit szólna, ha azt mondanám, hogy ez egy tényleg idegen anyahajó? I'd say you're full of it and might have been watching too many movies. Now, instead of wasting my time, want to tell me what it really is? Well, that's something. Shame we can't just tell them kindly to bugger off. Something tells me that's not going to work. Now, tell me, what are we going to do about it?
Give me some proposals, people. I need something to work with here. We could offer to resettle them here. There's more than enough space. They could stay here, temporarily, but it'll cost them. Quite a bit, too. They'd need to work off all their debts before being allowed to leave. Maybe not. What if we help them get out of here? Outfit their ship with a grav drive so they can find a new home. We could even lend our engineers to help and give their captain an updated star map. What do you think? Sounds costly. We can't absorb that cost, and it's unlikely they even have compatible currency, let alone enough for the transaction. Someone else would have to foot the bill. Oh, I swear this would be a lot easier if they ceased to exist entirely. Anyway, Seema's got the right idea. Either works for me. Just tell me what you want to do. I'm not suggesting anything, other than it would make our lives so much easier if that ship ceased existing. Make of that what you will. Ez nagyon kemény amúgy. We own this planet, they don't. Here at Paradiso, we don't like leaving things to chance. Nagyon kemény, ti mit csinálnátok? 200 éve menekülnek a földbolygóról, hogy új helyre települjenek. Itt meg van egy bunkóképű, aki csak vigyorog rád. Absurd or not, that's our official stance. I make the decisions that are best for our entire group. You don't. And which proposal will you be taking to the good captain? I assume there's a captain? They'd be hard-pressed to defend their claim in any courts. Our charter goes back years. It was registered with both the UC and Freestar Collective, per the Centaurus Proclamation. We may be outside the settled systems, but that charter's official as can be. I'm sorry, but you're going to need to be the one to break the news to them that they need to make a compromise or leave. I have no idea, because I'm not suggesting anything of the sort. But it's a wonder that old ship made it all the way here in such a relatively short time. Must have really been pushing themselves. An engineer friend of mine told me once that the reactors on those old ships have a tendency to self-destruct if they overload. Of course, their engineers must have taken great care not to push it too far. Someone would likely have to override the safety systems in the reactor computer. But who would do such a thing? Don't even think for one moment that this would be acceptable behavior. You can't just blow up their ship. That's insane. Ah, good on you. You want to see a man named Benny St. James over at Hope Tech. He's the best in the business. If anyone can retrofit a 200-year-old ship with a modern grav drive, nem akarom őket megölni. coordinate our engineering team with his when you return. Though you may have to help the Constance. Nem akarom őket megölni. Good luck. I know this was a difficult decision, but if it's any consolation, I think you've made the right Milyen döntést hoztatok volna? Compared to the destruction of their vessel and relegating them to a life of servitude, I'd say this is the best chance they've got. Right. On behalf of the Paradiso group, we appreciate your help. There are millions of planets out there. People can go to any one of them. The resort facility. Ezt a helyet kéne felrobbantani úgy, ahogy van. És csodálkoztunk, hogy kipusztult a föld.
It's my pleasure to make sure our guests. Your safety is our #1 priority. You'd think we'd be a prime target for pirates. Drifting off right away, or do you need a little bit of time? Nézzük, mit tudunk tenni. Egy biztos. Lehet, hogy jó lenne az a halálcsillag. Ezt a te helyet meg segbe billenteni. Úgy szépen, tudod így. Ilyen dátvödörösen. Amúgy nehéz döntések elé tud állítani a játék. Ajaj. Én nem ezt akartam nyomni. Mi van, ha rájuk lövök egy rakétát? De itt mit tudok csinálni? Elvileg ide kell jönnöm. Sehol máshova. You should swing by Hope Tech Star Yard and see if they have anything interesting for sale.
days, huh? Got some business with me, or just learning the lay of the land? Bye. Tudom, hogy itt tudok valamit shoppingolni. Szevasz. Kétségbe esett vagy? Kit érdekel? Én is. Kemény a világ. Ron Hope certainly embodies the saying, spared no expense. Keep an eye on your valuables. If you can't protect your Oh, hello. Someone worth paying attention to. Sure, that sounds like me. What can I do for you? I'm a little busy, but I think I could spare some time. Oh, you should have just said that. Of course I can help you. Oliver sent a courier ahead of you. I did some research on ships from that era, and I have a decent idea what we're dealing with. So grav drives didn't really take off until after the ship was built. But I've got access to an ancient grav drive that looks like it could be compatible. It's some minor adjustments. It's in good shape too. Parts not cheap though. Neither is the labor. Just pay the combined cost of parts and labor and it's yours. It's a pretty big ask, given how rare these old grav drives are. Aha. Na, mióta, ha meg az a régi sepredék, amit senki sem ajánlott, hogy... Perhaps not, but I don't want to just settle for an offer far below its value. This part is incredibly difficult to come by. Maybe it is selfish of me to demand such a price. Tell you what, sounds like this is for a good cause. While I can't give you the part for free, I won't charge you for the work. Sorry to hear, but this is an expensive piece of equipment. They don't make them like this anymore. I'll still be here if you scrounge up the change. Hope Tech needs brave new innovations. We're so much more than space. As you know, they just don't make these old parts anymore. So it's expensive. I'll throw in the labor for free, but it's still going to cost you for the parts. You're darn right it is. I'll get to work on it right away. I recommend you go back to the ship and ask the captain to prepare for its retrofit. Standard stuff. I'm sure they have an engineer on board to help. We'll send the part along when it's ready and install it with the help of Oliver's people. Pleasure working with you. A 16 000 kreditem. We'd be dust, except for the factory. Vala? Ja, itt a kijárat. Nem találtam ki az üvegajtón. Nagyon komoly. Just keep it holstered. Na várjátok, igazából elköltöttünk 25 000-et. Vajon el fogják fogadni?
A kolónia hajó vajon el fogja fogadni? Vagy sem? Hát ez egy jó kérdés, mert ha nem fogadja el, akkor feleslegesen dobtunk ki 25 000 kreditet az ablakon. Induljunk neki. Dokkoljunk a hajóra. Nézzük, mit tudunk kihozni az ügyből. Careful waving that fancy gun around. You don't need to see what it can do. We were never trained to address threats coming from outside our ship. I can't tell you how many times I've had to make do with inelegant solutions to complex technical problems. I was hoping to talk to our visitor from outer space, and here you are! Welcome, welcome! I have a million burning questions, but I won't overwhelm you. There will be plenty of time for that later. Please, indulge me just a couple. How did you do it? Did humanity finally discover faster than light travel and eclipse our poor old ship? It's incredible! I read about this technology in our archives from Earth, but it was only theoretical back then. Amazing! I'll have to learn more. Oh, I've got so many questions, but I'm being rude. I haven't even given you my name. Chief Engineer Kazemi, but you can call me Amin. And, I might add, I'm one of the reasons we're still floating out here today. Mm-hmm. Yes, of course. Anything for my new friend. What grab drive? Just joking with you. The Paradiso engineers filled me in. Okay, let's see what we need to do. All right. This will be fun. And ez flugos ez a csávó. no explosions in the process. I have just received word that the drive is here. Ready to get to work? Great, great, great! There are 3 preparations I need you to help me make while I set things up on my end. First thing I need you to do is reroute the power from the port turbo pump to the auxiliary cryogenic radiator. Then, turn the plasma runoff inhibitor function to 5%. Last, you'll need to decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. Got it? Let's hop to it! Yes.
Ti megjegyeztétek, hogy mit kell csinálni? If the other colonists knew how many times... Megjegyeztétek, hogy mit kellett csinálni? Hacker, nem jegyeztem meg. Valamit át kell állítani 5%-ra, az biztos. Keeping a 200-year-old ship running is no easy task. Something wrong? There are 3 things we need to do. Reroute the power from the port turbopump to the auxiliary cryogenic radiator. Turn the plasma runoff inhibitor function to 5%. Decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. Fel kell írni. Something wrong? Na nézzük. There are 3 things we need to do. Reroute the power from the port turbopump Bal to the auxiliary oldali cryogenic turbo. radiator. Turn the plasma runoff inhibitor function to 5%. Decouple the careful not to touch anything on your way out. I wonder what it's like out there in our little community. Ez lesz az. Agyérgölcsöt kapok. People always appreciate. Something wrong? There are 3 things. Reroute the power from the port turbopump to the auxiliary cryogenic radiator. Baloldali turbószivattyúról. Decouple the... Még egyszer. Something wrong? There are 3 things we need to do. Reroute the power from the port baloldali turbószivattyúról a tartalék kriogén radiátorba. Decouple the... See you. Misit kell csinálni? Kinyit. My entire life is a constant. I'm not sure how else to live. Miért nem tudom befejezni? Elvileg ez a számítógép lesz. Melyik rendszerből szeretne elvonni?
A bal oldaliból. Hova? Nem ide. Nem ide. Nem ide. Hát akkor azt én nem értem. Pedig elmondta a csávó. Wow. Hi. If the other colonists knew how people always én vagyok a hülye. Something wrong? There are 3 things we need to do. Reroute the power from the port turbopump to the auxiliary cryogenic tartalék krioradiátor. Decouple the Good luck out there. Baloldali turbó. Nem ez lesz az. Baloldali turbót mondott. These are exciting times. Aren't they? Lesz a leválasztás. Ide nem férek be. Mert itt megállt a tudományom. Maradjunk annyi, hogy megállt a tudományom. Valaki megcsinálta már ezt a küldetést? Ha igen, segítsen. I can't tell you how many times I've had to make do with inelegant solutions to complex technical problems. Elvileg nem tudja végrehajtani egyiket se. Ajaj. Direkt vagytok ilyen csendben, vagy nem tudjátok? Keeping up. If the other colonists... something wrong? There are 3 things we need to do.
Reroute the power from the port turbo pump to the auxiliary cryogenic radiator. Turn the plasma runoff inhibitor function to 5%. Decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. So long! Ide kéne áttennie. Mindjárt kilövöm. Sure is nice to know there are other people out there. Az a baj, nincs más. Én miért tudom, hogy tudom-e? Nem csináltam még ezt. Keeping a 200-year-old ship running is no easy task. Boy, am I glad you want some sort of alien. De hülye vagyok. Ezt lehet görgetni. Az a baj, nincs baloldali turbószivattyú. Hú, sikeresen befejeződött, tök jó. Oké. People always appreciate the good engine. Something wrong? There's still something left to do. Turn the plasma runoff inhibitor function to 5%. Decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. Something wrong? There's still something left to do. Turn the plasma runoff Plazma lefolyás gátló funkciót 5%-ra. Decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. Careful not to touch anything on your way out. Runoff, ez lesz az. Teljesítmény 5%-ra beállítva. Nagyon jó. There's so much more to learn about now. Something wrong? There's still something left to do. Decouple the magnetic flange Peremcső burkolatot, segédmódul egységről. Mágneses peremcső burkolat. Mágneses. Tűnj el innen! Tűnj el innen! Mágneses.
a life in the constant. I'm not sure how else to live. Something wrong? There's still something left to do. Decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. See you! Várja. Még egyszer, mert a fáj a fejem amúgy tőle. Mágneses peremcső burkolatot a segédmodul egységről. Segédmodul egységről. Mágneses peremburkolat. Hát nem marad más, mint... Sem az. Aj. Biztos, hogy itt van valahol, de nem találom. Na mondd el még egyszer. Mágneses peremcső burkolatot a segédmodul egységről. Magyarul az segédmodul egység, az biztos. Segédmodul szerelvényről, leválasztás és a peremcsövet, igaz? Hát akkor ez mi a retekkel? Nem értem. Melyik alkatrészről kell leválasztani? Na várjál. Melyik rendszert szeretné beállítani?
Leválasztani. Hát pedig nem igaz, végig kéne zongorázni az egészet, de... Hát ez megöl. Keeping a 200-year-old? Something wrong? There's still something left to do. Decouple the magnetic Mágneses peremcső burkolatokat a segédmodul egységről. Good luck out there. Segédmodul egység. Segédmodul működtető, segédmodul szerelvények. Na nézzük, leválasztás. De hát... Első, második, harmadik, negyedik. Mágneses gátlócső burkolatok. Jaj. Segítsetek már értelmezni. Ő azt mondja, hogy... Something wrong? There's still something left to do. Decouple the magnetic... Hogy a mágneses peremcső burkolatokat a segédmodul egységekről. Mágneses peremburkolatokat ugye a segédegységekről. Melyik rendszert szeretnéd beállítani? Itt van például a mágneses gátlócső burkolat. Melyik művelet végrehajtása, a leválasztás, melyik alkatrészről. De azt nem lehet. Mert ugye segédmodulról kell leválasztani. De nem ezt, még esetleg a karimás lehet. Leválasztás, és akkor... Sikerült! Azt a... Tök jó paradicsomos kertjük van. The Constant is a peaceful ship. Don't change that.
Azt hittem sose lesz meg. Just stay out of trouble. Kelj fel. That sounds so familiar. Something from history slates that I've read. Well, it would appear we have the means to go nearly anywhere now, thanks to you. The engineers even upgraded our communications equipment so we can speak with passing ships. Turns out it was a pretty easy fix. Thank you again for all you've done. Without you, we'd most likely be stuck. But you went above and beyond. I'll make sure people tell tales of your generosity for as long as our society lives. I don't know if we can ever fully repay you. Thank you again. Kaptam valami fegyvert. Hello, bello. Negyvenötös. Hello, hello. Nem is rossz. Mindenjük is csak be. A 3-asra. Haha, én vagyok Jambó. Na, lépjünk le innen, mert már fárasztóak. Viszont ez a fegyver biztos, hogy nem ért meg. Careful waving that fancy gun around. We don't need to see what it can do. Ez a fegyver tuti nem ért meg ennyit. Just because our equipment's old doesn't mean it won't work to take that. Now that we know there are other people out there. Jó van. És hogy állunk küldetésileg? Most olyan még küldetés van kijelölve. Nem tudom. Amúgy el lehet benne tévedni. Vagy csak nekem ennyire nehéz a értelmi szintem? Vagy én értem meg ennyire nehezen? Vagy nehéz a felfogásom, valószínűleg az a baj. Itt miért van két küldetés kijelölve? Frakció, két opció van. Igazából mindegyik megvan. Vagy ezek vannak. Maradjunk a frakció küldetéseknél, beszéljünk a kapitánnyal. Alfa Centauri.
A Wolfon van. Akkor nekem a Wolf fele kell menni. Jaja. Gravitációra ráteszünk. Kettőt és akkor mindjárt beindul. Ez fura volt amúgy, hogy meg kellett szoknom, hogyha csak 2 pontot teszek, akkor időmire reagál. Hát ez sem az. Na dokkoljunk le itt. Eddig igazából nem tetszett, hogy ilyen dokkolós sztori volt. Well, this station's seen better days. I wonder if the UC will ever fully restore Looking it to to its lodge a former complaint? glory. Then you want UC security, not the Vanguard. You're here for me? Did I miss a briefing or something? Szia Karcsi. Hello, hello. Orlaise. Doesn't ring a bell. Anything you can tell me about him? A man living around Etheria. The gas giant. Only one ship like that I know of. Never docks. Doesn't respond to hails. They call it the Warlock. Maybe this Orlaise of yours is the one piloting it. I can give you the coordinates to its last sighted location if you want. Just, well, you'll need to be careful. That part of Etheria's sky is an old debris field. Plenty dangerous. More than a few scrappers heading out never came back. Sure thing. Here, this should get you pointed in the right direction. Go get your man. Ez komoly lesz, egy hajót kell elfoglalnom majd. A hajó elmi fegyverek véletlenszerűen károsítják a rendszert, esetleg beszálláshoz. Annyi mindent kell megjegyezni. Annyi mindent kell megjegyezni. Nagyon komplex a játék. Vagy csak nekem? Nem tudom. Lehet. Túl buta vagyok hozzá. Olvasni kell egy kis atomfizikát, és akkor talán. Nekem nem az Alpha Centauri kell. Nekem az a koordináta kell. Jó.
Látszik, itt nem tudom befogni. Ez mi volt? Szia, Petyus! Sét lettem lőve a pisába. És hogy tudok átszállni rá? Azt hogy tudom megcsinálni? Használtam a rakétát a G-vel. A rakéta az a G, nem? Mi, elfogytak a rakétáim? Kilőttem az összes rakétámat?
Ott van. Aha. Jó, most már értem. Jobb balegér gombot egyszerre kell nyomni és a G-t. Azt onnantól kezdve. Látom, már megvan. Már meg lett. Figyeljetek már! Szerintem én elrontottam, nem? Mert őt lehet, hogy nem ki kellett volna lőni, igaz? Hát jó, de hogy nem ad fegyvert. De várj, ott van valami, amit fel tudok venni. A törmelékből hogy tudok összeszedni valamit? Felvesz. Mit kell még kiszednem? Van valami jelölő. Mit ki kell szednem? Úgy lehet, hogy nem a lézert, hanem azt a part kellett volna használni. De amúgy ez tök vicces. Egyszer nem tudok leszedni senkit, amikor le kell, amikor meg nem kéne leszedni, akkor le tudom lőni. Kapcsoljunk oda egy kis sebességet. Mi ilyesmiket kell leszednem.
Valamiket még le kell itt szednem, nem? Ja, várjatok, ezt kell csinálnom, hogy adja vissza a bizonyítékokat annak a csávónak, nem? Akkor innen már le kell lépnem. Nem, már akkor le kell lépnem. Nehéz nekem ez a játék, azt kell, hogy mondjam. Hát, oké. Nem, sok az opció, Fidi. Az a helyzet, hogy sok az opció. És aki próbál egyszerűen élni, annak persze, hogy gond. Nem? Vagy lehet, hogy az a baj, hogy relatíve keveset játszok vele. Tehát. Túlsúlyos vagyok, úgy látom. Nem sokkal, de egy picivel túlsúlyos vagyok. Tényleg, aki látta a reggeli adást, mennyire volt káoszos a War Thunder? Soul system doesn't get a lot of traffic. $15 kiló felesleg van nálam. Töltődjön vissza az oxigén. El kellett volna adnom a pályaudvaron a cuccot. Vissza kellett volna adni. Visszadni, eladni. Captain. Do you have some news for me regarding Dr. Olays?
So he didn't come quietly then, as I suspected. I presume you have evidence of this. Excellent. Please, deposit it in the transfer system. Transfer accepted. Would you look at that? Kept it all these years. Some simply couldn't let go of that old world. This is fine work, Captain. I can ensure the remaining team members find their way to the Red Devil's headquarters. Except for one. That one you'll need to collect yourself. His name is Kaiser. You can find him on the Freestar world of Nira, wandering the battlefield there. The area was ground zero for xeno-weapon deployments during the war, so I would arm yourself appropriately. And I think you'll want to check in with Hadrian and Dr. Walker before paying it a visit. Kaiser will likely have security protocols you'll need their help to overcome. Of course. We're protecting the galaxy, Captain. We'll need every tool at our disposal. Valahol keresni kell majd egy eladót. Kitkötőbe eladunk mindent, ami felesleg. Remélhetőleg el tudom adni. Várjatok, itt volt ez a Louis Vuitton táska. Ezt mondta Corsair, hogy itt kell értékesíteni. If you don't see what you want, feel free to ask. There is a bit more in the back if you're not seeing something. Oh, please, take a look. Okay. És akkor Q. Na nézzük, mi van nálam. Mit el akarok adni. Kent. Aha, ez 777-es. Ez 45-ös kaliber. 777. Jó, nézzük, akkor kell nekem 3 kávé, az mindenféleképpen. Aha. Oh, please, take a look. Elfelejtettem a többit. Tanod?
Matér. Ah. Egyéb. Ez nem kell. Ne kérdezzétek, hogy honnan vannak ilyenjeim. Lomisztam, az lehet. Jó, hát 94 kiló. Na, hát figyeljetek. Hát így. Na, oké. Lőszer. Jó, hát megvettem mindent olyat, ami kell. Lóvé nem maradt sok. 45-ös kalibert nem kaptam. Azt majd hát, ha itt tudok venni a űrkikötőbe. Lőszer. Várjál, nem eladni akarok. Vásárolni szeretnék. Ah. Várjál. Ezeket meg kellett venni. Ezeket meg kellett venni. Szia, Pepe! Ja. Képzeld, Pepe, egy újabb patch a WOT-hoz. Ez is most jött. Elindítottam, letöltöttem és ilyen lett a játék. Ez a World of Tanks 2040-ben. Szét fogja rúgni a seggem egyszer. Ez olyan a sok mod patch-el. Na, nekem se kell vacsizni, mert... Pepe! Legalább spórolunk egy kis pénzt. Nem, most azon gondolkodom, hogy el kéne menni csavarogni. El kéne menni moziba. Nem tudom.
Hova küldted? Na, azt aztán én hogy jutok be oda? Á, itt, jó van. Egészségedre! Pepe. Egészségedre. Captain, welcome back. Was afraid you might have gotten reassigned. You've been gone so long. So how's it feel to be a citizen? Szarérzés. To each their own. Still remember my ceremony. 19 years old, standing on the front deck of Mast, looking over the city. One of the proudest days of my life. De majd akkor egy pál egyet is kapjál el mellé, Pepe. Well, we're gonna need all the help we can get. These logs, they're even more thorough than I remembered. Genetic workups, population statistics, hell, even their food chain. I'd completely forgotten, for example, that there was a creature that actually ate terramorphs. At this point, the data's given us more options to explore than we have people to work on them. That'd be something, wouldn't? I'm sorry, are you? You're serious? You found our research team? That's incredible. That accelerates everything. With them back, it'll let us... Wait. Kaiser. Did you find Kaiser? That's right. You would need that. Whoever gave you these leads sure knew their stuff. Well, how? How exactly did you manage to find them? That's not funny. Seriously, how'd you find them? No. That's insane. He died. They executed him. They faked his death? My entire unit, they threw us all to the wolves, but kept him? And now he's what? An advisor? Commanding the fleet in secret? What was so important that they had to keep him alive? I'm sure they did. They invested so much in him over the years. Even grew him an entire family he didn't want. He's alive. Victus is still alive. This is just typical of UC bureaucracy. A cover-up of this magnitude could directly lead to war. What the hell is the matter with them? I guess it makes sense though, doesn't it? The UC of that era only created me because they were afraid of a world without Victus in command. Why would they get rid of him? As long as I live, az jó. I'll never understand the loyalty that... Pepe, akkor nem sokára menni kell hajcsizni. You've got nothing to apologize for. Because the UC, they did a lot of terrible things for that man. But even knowing they did, knowing that they kept him alive all this time, you know what I feel right now? It's hope. I had no one when I was outside the UC. No Red Devils, no family. Nagyon fura. That old world where I was no one and my father mattered. Beszélsz, őszintén beszélsz, és nem tudod, hogy mi lesz a beszédednek a következménye.
have a place again. Most ugye a csajnak elmondtam, hogy él az apja. But it's finally one I És nem tudom, hogy befolyásolja a You jövőt. and I, we're getting to change what the Mint az élet. So I don't care if Victus is alive or dead. He can rot for all I care. We're the ones who are making the settled systems and the UC better. I refuse to let that man define my entire life. Not anymore. Because there's nothing we can do about past choices. What we can do is try and make the right ones now. So, let's get back to the business at hand. Now, my father just handing over the information on the research team and Kaiser out of the clear blue, I can't say I trust it. But if he has something to gain from helping us prevent terramorph attacks, I'm not seeing it. So while you'll absolutely want to be cautious, what would you think about trying to bring back Kaiser? I think it's the right call. But if Kaiser has been out wandering on his own for all this time, you're gonna need a couple things. Vicces vagy, Pepe? Nagyon-nagyon vicces vagy. Howdy. Az urológus álljon mögötted, de úgy, hogy mind a két kez a válladon van. Azt úgy mondja neked, hogy mélyen köhög. Pepe. Kedvességet határtalan. I know it's here somewhere. Here, Kaiser schematics. Actuators, weapons, batteries. That old robot's been MIA for a while, so chances are he's gonna need some repairs. He's also got a lock on his voice controls. You can give yourself authorization with the phrase Nos Belli Magnis. Nos Belli Magnis. Where exactly is the old machine? Belli, Maxi, minden. Military Model A. Customized him myself for when the Xenoweapons team needed to make field runs. Part combat bot, part lab facility. Getting him back from wherever he may be will make our outside work a whole hell of a lot easier. A battlefield? On Nira? Oh, sheesh. No wonder no one's found him. That sector of Nira was destination #1 for Xenoweapons during the war. Add to that general environmental devastation and the kind of lawlessness that comes with any Freestar world, and that planet's got more than enough ways to make a visit your last. But I think there's a place where you can start your search. Yep. One-of-a-kind salvage. Licensed to an Angelo Alonso. Goes by Gel. As good a place to start as any. Kaiser lets us do field work with a level of precision that there's really no other way to accomplish. More than a few of the options we're looking into. Detectors to uncover the terramorph transmission method, or crafting a targeted biological agent. Mehetünk robotot vadászni, uraim. S hölgyeim. And asking a group of Marines to accompany us for that kind of work, well, it usually ended up with ruined samples and wounded teammates. And I'll make sure we're ready to put them to use as soon as you've got them. Let's go. Mm-hmm.
Ez itt, nézd! Figyelj, van egy kicsi kínai belőle, mert itt vannak a sugárhajtóművek, van belőle egy kis amerikai, egy kis orosz, van minden. Hát az komoly lesz, elvileg egy csatatérre megyünk. És valószínűleg a robot nem feltétlen fogja hagyni magát. Van egy olyan sejtésem. Magyar a pilóta. Érted? Magyar a pilóta. Más nincs benne. Na, adunk a gravitációs hajtóműre 2 egységet. Ja, beindul. Itt vagyok. Remélem jó helyre ugrunk le. Mert annak nem örülnék, hanem... Várjatok, itt nem lesz könnyű a sztori. Figyeljetek már, hova tűntek el a fegyvereim? Hey! New model on the floor. Welcome to the one-of-a-kind. Refuge and rest home for the hardest scrappers anywhere. Name's Jill. Proprietor. Not here to make your fortune out in the fields then, huh? Suit yourself. But there's no bot named Kaiser around. Oh, unless you mean Captain Ahab? At least that's what we've all been calling him. No clue what his actual designation is, since he's got some sort of security protocol that prevents inquiries and general chit-chat. But he's a combat bot, right? Yeah,
That machine's been out there a while now, hunting this one siren, his white whale. But it's been a while since anyone's laid eyes on Captain Ahab, though. Maybe he finally got the thing. Or it got him. Nasty kind of alien left behind after the colony war. Pretty much blind. Original ones brought to Nera were all xeno-weapons. But those critters have long since passed. But they left behind more than enough untrained babies to keep the fields plenty interesting. Moby Dick? Old art story about one Captain Ahab chasing some big fish that's bound to get him killed? No? We all thought the name was a good fit since our bot friend was so damn busy chasing that siren of his. Quality slate, too. I think I got a copy for sale if you want to give it a look. Well, all right. So, sounds like you've got two options. You can wander around out there, hunting your bot, little old white whale of your very own. Maybe you find him. Maybe you get yourself killed. But knowing this rock is part of what we do here. So if you want to find him a whole lot faster, I'll sell you what I know about this. Kaiser's location. Going rate's a little steep, but I'm willing to negotiate. I'm listening. You don't know what you're talking about. There's nothing to talk about. I've already made myself clear. Whatever. Look, I'm gonna stop you there. I've got my livelihood to look after here. All right? So, nem sikerült alkudozni vele. Puskacső a szájába szerintetek megoldja? Pleasure doing business with you. So, last anyone heard of him, he was out near the Syracuse, shipwreck about a quarter click down the main strip. One of my roughnecks said he heard some kind of beacon. Just keep your ears open. You should find your machine. Eyes open too. Sirens and ecliptic out there, and neither takes prisoners. Vadászat lesz. Oh. And corpse retrieval is not included in this transaction, so now you know. Give Ahab a Kaiser our best. Kis mocsok amúgy kifosztott egy ezressel. Szívem szerint orba vágnám a puskacsővel. I'm pleased to see scrappers disassembling these mechs. Damn war machines are better off being erased from. De hát nem biztos, hogy lehet. Azok ott, látjátok? Az ott lenni szirén.
going to be carrying that gooey mess, right? A zóna. Az a baj, abból meg 2 van. Aj! Jó van, csaj felkelt. Maradjunk annyiba, hogy volt egy rakat lőszerem, de hát az nem sok fog így maradni. So many lives lost when these UC ships were destroyed. Brings back painful memories. Valaki hozzon egy bika kábelt?
Amúgy tök vagányul használtam a jackpacket, nem? Vagy jetpacket. Vagy hívják ezt a hátizsákot. Drága lesz az a mikrocéla szerintem. Finest supplies on the planet. Also, only supplies on the planet. Ah, so that's where your machine's been. Ran out of juice. Heat leeches, wasn't it? Those little stowaways are everywhere on this rock. Suck the power out of a pen light if you let them. But a microcell, that's military-grade tech. I think we might have one, but Akkor ez a csávónál semmi nem olcsó. it's not going to be cheap. You could probably Frankenstein one together using our fabrication system here, but only if you had some quality schematics. So, I just brace for a little sticker shock. Wouldn't have lasted real long here, doing what we do without a top-notch fabrication system. So long as you've got the specs, it should be able to handle making you a microcell. But finding materials up to the task, you're likely going to be sifting through quite a few mech hulks out there to find what you need. Though, if you think you can actually manage something like that, I'm willing to make you a deal. I'll point you towards the juiciest spots. Spots where you should be able to find quality parts. Most szedhetem össze. Ez szivat amúgy. You sell to me, all right? Save us from risking our necks on another run out there. What do you say? Then let me just mark those collection points. Watch yourself out there. De bunkó amúgy ez a csávó. Nagyon nem szimpatikus. Felszedve. Ecliptic must be getting desperate if they've resorted to searching piles of scrap for mech parts.
Basszaj. Hol van? Ez volt itt, aki lövöldözött rám. Jaj, nagyon hamar fogy a csúzliból a lövedék. Fasza, mérgezést kaptam. Nagyon jó. Mérgezést kaptam, úgyhogy kevesebb a HP-m. Csak az a baj, nem tudom, hogy mivel tudom leszedni a mérgezést. Valaki a taposó alaknára léptem. Azt a mocsadék mindeneteket! Tűnés. Fussál már! Elvileg... ez. Nem tudom, hogy micsoda ez. Elvileg megvan... Elvileg megvan minden, ami kell hozzá. Hát figyelj, a gyógyszerek közül...
Nincs semmi olyasmim. Ami arra való. Jó, elmúlt a mérgezés. I see what you've made there. Smart. Várjatok, elvileg van mikrocellem. Ezt meg tudtam csinálni. Mehetünk vissza. Keresett, nem tudom. De hát ez a fegyver, ez nem sok mindenre való. Ha módosított, ha nem. Tök jó, skúlóhoz jutottunk. Akkumulátor elfogadva. Eléggé komoly kis robotocska. Ahogy elnézem. Ó, basszus kulcs. Hallod? Senki nem adja olyan könnyen a bőrét. Mindenkinek van valami kívánsága. I'm sorry. You're chasing a real, living xeno-weapon. Weren't they all wiped out? They will be. Unit 99 has proven a capable adversary. External support, however, seems the most likely path to disarming it. Follow me.
Adod, az előbb léptem bele mérgező anyagba. Nem tudod, merre kell menni, bátyja? Unit 99 must be disarmed immediately. Standard procedure would be a frontal assault on the outpost. No quarter given. Do you concur? I'm in total agreement. A frontal assault sounds like it's in order. Moving out. Totális támadás. Ez valahogy nekem nem tetszik. Hostile detected. Azt a kurva mindenedek! Mielőtt szétszedik a robotot. Gyerünk!
Gyorsan szét kell nézni, ki kell fosztani mindent, amit lehet vinni kell. Mission you spoke of. Major Sinan is involved. A plague of terramorph attacks. That is disconcerting. Szia Balázs, hello, hello. One of a kind. I will meet you there. Halljátok, 2700 ilyen lövedékkel jöttem. Az ezen a bolygón elfogyott. Hát az komoly. Jaj, túlterhelt vagyok. Mit kell kiürítenem? 1 kilóval vagyok. Hát valamit eltüntetünk innen, ami elsősegély. Na, pont jók vagyunk. Na, nem sikerült felugrani. Ahogy a robot már a hajón lesz? Remélhetőleg igen. I suppose I have time for a nap before we leave. Aha. Vissza kell menni a főhadibázisra. Főhadiszállásra. Jézusom. Lehet. Lehetséges. Bármi előfordulhat.
Figyeljetek már, amúgy nem fura? Csak hogy milyen jövőkép vár ránk. Le kell lépni a földről, mert szarban van. Elindítunk egy egységet, hogy tovább tudja vinni az emberi fajt. Gyakorlatilag menet közben rájövünk, hogy hogyan tudunk gyorsabban lelépni, mint ők odaérni, hova kell. És mire ők odaérnek, addig ott is tönkre baszunk mindent. Hát ez zseniális amúgy. Van jövője az emberiségnek. Nem? Nem fura? Amúgy röhely, nem? Nem? I can't believe it. Major Sanon, Dr. Walker. You're in better shape than I expected, guys. Shouldn't take us long to get you back up to full fighting capacity. This is good to hear. I was told there was a new threat on the horizon. I wish to learn more. Percival will give you the full story. Plus, get you dressed for the occasion. Occasion? Where are we going? Londinian. Londinian. Doctor, I will require additional armaments. That's the plan. Come on. Captain, you're with me. Time to walk you through what we came up with. So the problem we're up against is vast. Terramorphs, they can be anywhere. Meaning us finding and disposing of them ourselves isn't an option. But what if we could let something else do the work for us? Come on, I'll walk you through what we're thinking. You remember that creature we talked about before you went to Nira? The thing that eats terramorphs, the Asyles? Apparently, they were bloodhounds for terramorphs. But when the UC ran low on synthetic foods during the Colony War, the Asyles were chosen to fill in the gaps. We thought they were harvested to extinction. But in the data, the research team found the location of a few remaining specimens. As you can see, what we're proposing is bringing them back. We'd breed populations of them, distribute them to human worlds, and then let nature take its course, using a method that thousands of years of adaptation have already perfected. We could speed up their breeding process using, well, using some of the same technologies that were used to create meat. We even think that with some time and investigation, we could use the Asyles' hunting skills to track down the terramorph transmission method at long last. Find out how humanity spread them and put an end to the terramorph problem definitively. I suppose that's a fair comparison. Except that this time, we'd be protecting human lives, not ending them. Hát szegény még kicsit beletapostam. There is another option for removing the terramorphs from our worlds. It's faster, maybe even more efficient, but riskier. A microbe. Something we could aerosolize, let spread, and have it clean up anything with terramorph DNA for us, which would include morphs, and we expect their transmission method. It'd still take time to build, test, and distribute, but no other method could hold a candle to it when it comes to sheer efficiency. Not even the Asyles. Well, so that's tricky. Both plans are going to take major investments in time and resources. We're talking years of work.
Not to mention some highly Lehetünk specialized megint anyagokat keresni. Terramorph cell lines we can breed quickly and consistently to test on. Seely's gene samples we can use to rebuild their bloodlines. Or sharpen our microbes tracking skills. Not the sort of things any labs just got lying around. But we think we found a lead. One place in the known galaxy where we know we should be able to find all the materials we need. All paths lead to Londinion. Exactly what I was hoping to hear. Now, the UC has a small operating base on Londinian's outskirts. We're cleared for access, but we'll need to check in with the base commander, Sarah Hatoum, when we touch down. I'm gonna help Percival and Kaiser prep, but once that's done, we'll rendezvous with you there. But you need to know, Londinian, it belongs to the Terramorphs. They'll have anti-Xeno gear for us at the base, but I'd make sure you've got your favorite arms on hand. Nézzük meg csak azt az alternatív fegyvert. This is quite an impressive research facility. When it comes to the study of the Terramorph, the Red Devils are sparing no You expense. romanticize a place when you're away from it for long enough, but I forgot what a dust-crusted pit Mars can be. Now you, what do you need? You project personnel? Supplies are for project personnel only. Oh, that's you then. I was informed we might be working together. Don't much care for Vanguard. But sounds like you two really got into the thick of it back in New Atlantis. My sister's kids live in the city, so, thank you for what you did there. Yeah, they both came through okay. One science division, other's an artist. Effectively useless human beings that would have had no reason to be any of the fighting. De kedves művészek, haszontalan emberi lények. Now, what was it you needed? Everything up to spec. Az komoly. Ez komoly. Hát erre nincs pénzem. Nézzük, mit tudok eladni neki. Szerintem ezt eladom. Eladom. Az elvileg az egy Orion. Ez itt... Szerintetek érdemes ezt megvenni? Vagy nem érdemes fegyverre költeni?
Nem volt szükségem. És nagyon sokat foglalt. Sállás. Ezen a fegyveren gondolkodom. Ti mit mondtok amúgy? Szerintetek megéri megvenni, vagy nem szabad... Ja, hogy nem is lett rá pénzem. Aha. Fasza. It's a damn shame that it was necessary to reopen this facility. But someone has to deal with the Fenébe. fact that the terramorphs have resurfaced. Elszórtam a pénzt. Az nagy baj. Az Orion az jó lett volna. Szerintem. Should I warm up the engines? Jó, menjünk arra a bolygóra, ahol szépen le lehet vadászni mindent és mindenkit. Tartunk. Na nem sokára repülünk. Van egy-két pontom. Check my logs. All right, you can proceed. We'll let them know you're on your way down. Szkenneljük le a bolygót. Elvileg nekem ott kell landolni. Várjatok. Fegyvereknél. Ezt bindeljük be. Nem tudom, az 5-ösre. Nézzük, hogy állunk.
Benzol. Inside the barriers, double time! You with the Xeno unit? I'll send the rest of your team along once they arrive. Commander's expecting you. I wouldn't keep her waiting. Ez nem minősül lopásnak, igaz? Oké, nem minősül lopásnak. Az a baj, a lőszerre nagyon szükségem lesz majd. Egy-két gránát is jöhet. Ja. Muszáj összeszedni minden lomot. Bármikor jól jöhet. Szevasz főni, jöttünk szétrúgni pár segget. Látom gondterhelt vagy. Bocs főni nő, asszony, seg. Vanguard, eh? Brief said you were a eclectic group. You must have really shined out on the fringe to get assigned a task like this. Ah, then this must be the rest of your outfit. Commander Hatum, No need for introductions, Major Sanan. Dr. Walker, your reputations precede you, as does the urgency of your mission, so I'll get to it. Now, Londinium is one of the most dangerous places in the Milky Way. It's for good reason my soldiers and I do everything we can to avoid entering the city. Terramorphs are omnipresent, and the structural damage left behind when Major Sanan's father bombed its spaceport has turned large swathes of the metropolis into a decaying labyrinth. As such, we'll be providing you all with gear, information, and uploading municipal unlock codes to your robot. Every tool you could need to succeed out there. Except one. Once you're on the other side of those barriers, you will be on your own. If you get into trouble, my people will not be coming. Do we understand each other? Precisely. I'll leave you to your preparations then. You can find your equipment in our armory, base of the tower just outside. Now, once you're outside the base, it's my personal suggestion you make a beeline to the nearby Aceles plant. It contains one of our field caches. Though I can't guarantee it won't contain anything else. I hope you all find what you're looking for out there. Várjatok, van valami torony alatt ellátmány. Yes, ma'am. Thank you, Commander. Percival, you all set to hook into their comms tower? Should only take a few minutes. Let's get this done and get the hell out of here. Percival will be scanning the city for our samples from here. When he finds one, he'll transmit the coordinates to us out in the field. All right. Head over to the armory and gear up. Once you're done, we'll meet by the entrance to the... Irány a fegyvertár. Amit lehet viszünk. Transfer complete. Those codes will allow you to temporarily restore power to most facilities in the city. Systems should shut themselves back down automatically. Ez lesz az. All set on your gear? You
ready to do this? Hol van a fegyvertár? Arról volt szó, hogy kapok egy fegyvertárat. Give him one for me, all right? Can't chat right now. Ez gyengébb, mint ami nekem van, nem? Mert epikus, az tény és való, vagyis pontosabban legendás, de az nem hiszem, hogy... Nem lettem túl súlyos. Nem lettem túl súlyos. Nem érdekes, lőszer hagyja jöjjön. Mit lehet még innen vinni? Ah. Ami jó tud lenni nekünk. És hogy jön. Hát szerintem ennyi. Több mindent nem tudok összeszedni. Akkor haladjunk, uraim. Then let's get this show on the road. Kaiser? Percival, everything green on your end? I am ready. Personal comm should be routed through Kaiser now. You copy that? Roger, loud and clear. Perhaps too loud. Oh, you're a riot robot. Kaiser, kick it off. Unlock code transmitted. You may open the gate when ready. Alrighty. On our way into the city. Percival, where are we heading? Running the first sweep. Got one. A Sealy's. Not far. Old shipping yard just past the processing plant. Gene samples are probably in one of the containers. Annyira nem tetszik a helyzet. That creature. It's dominated. Must be a morgue nearby, keeping it under its sway. Let's put it down. More of them. Clean them up. I'd like to take a look at
Az baj, nem látom, hogy merre kell menni. Isten lő. Meg is a fejét, meg ne sántuljon, meg annyi, ennek annyi lába van. Mit kell csinálni? Keressétek meg a game mintákat, fedezzétek fel a bázist. Jackpot! Get down there and collect as many as you can. Ó, zsibvásár! Túl nehéz. Surrounded. All around. No way out. Mi ez a pánik? Ez nagyon komoly. Ne, a robot, ne álljál már be az útba, basszus kulcs. Oj, robot, miért állsz bele az útba? Igen, ezek beszélnek, ezek hangokat adnak. Tök jó. Oh, fasza. Kezdhetjük előre. Már Damaszkin okos, Damaszkin nem csinál mentést. Ó, de már 10 óra. Na jó van, urak, hölgyek. Jaj, az a baj, már 10 óra, és nem akarok nagyon belemenni az éjszakába. Úgyhogy legközelebb innen fogjuk majd folytatni, jó? Hát szerintem ez, nem tudom, hogy melyik nap lesz. Talán csütörtök? Ja. Ugye hétfőn adásszünet, kedden volt, szerdán farming, csütörtökön ez, pénteken farming, és szombat jut majd még rá idő, jó? Úgyhogy, bocsánat, hogy csak eddig vagyunk, meg eddig jutottunk. Itt elrontottam, hogy nyomtam egy, nem nyomtam egy mentést. Jó? Úgyhogy tényleg örültem, köszöntem, hogy itt voltatok, remélem nem bántátok meg és jöttök legközelebb is. Amint hallottátok,
jövő hét az így fog kinézni, de holnap reggel 9 órától pedig Farming Simulátor a megszokott módon, megszokott térképen. Jó? Úgyhogy reggel 9-kor találkozunk. Örültem, köszöntem. Sziasztok!